fel a nap. Itt a szárnya a gépünknek. Ezt látjuk alulról. Úristen, mekkora város! Jézusom! Ott is egy ilyen felhőkarcolós negyed, nézd oda! Ameddig a szemen lát, csak házak meg házak. Ott egy nagy autópálya, és csak ott oda. Aha. Tök szabályos négyzetek, olyan, mint New Yorknak. Úristen! Hú, nézd, ott valami nagy épül. Ja, ez egy lakótelep lesz ott. Nézd csak, milyen érdekes alakja van. Ez mekkora házak azok. Képzeld, mennyi ember lakhat csak abba. Azt, hol? Aha, tévétorony, tényleg. Magába állott, mint egy tűt, beleszúrtak volna a földbe. Mennyi lakótelep, apa? Oda néz, még arra is folytatódik a város, oda néz. Hát már percek óta jövünk fölötte. Hát várjál, még reggel van. Nem is lehet látni a végét, ezt felhőbe veszik a város fejében. Megpróbálok rázumolni. Tovább repülnék, vagy inkább megérkezem. Még mindig tart a város. Tízezer méter magasan. Teljesen zsúfolt az egész. Hisz mindenfelé de ezek ilyen kis lapos tetős, illetve szintes épületek is mindenhol már. Hogy leszállnál, nem hív már a messzesség. Na ott az autópálya, hány sávos? Ilyenkor nincs már visszaút, hisz közel a cél, ez is véget ér, ez a nagy utazás. Fordulunk rá valószínűleg a leszállópályára. Leszállópályát nézve? A repülőtérnek a környékén. Jaj, ott a tenger. Az egy ronda földszínító. Arra, jaj, ahol néz, még arra is folytatódik a város. Azt a részét még nem is látjuk meg a másik oldalon. Na ez lehet ilyen kertvárosi rész, minden házba megyek, de tele van kék medencéjel egyedül. Adja világ! En el aeropuerto de Buenos Aires, les informamos que a partir de este momento deben desconectar todos los equipos electrónicos. Már fél órája itt körözünk a város fölött. Na, most kezd behúzni a féket. Megáll. La tienda de cabina preparada para pasar. Elsötétült az életed, ha otthagytak, ha kirúgtak, eldobtak, és úgy érzed, hogy vége már. Várj egy kicsit, és látod, valahol messze, egy leszálló pálya, csak téged vár. Na, mindjárt leszállunk. Ó, már tényleg itt vagyunk. Na, mindjárt leszállunk. Hagyjad, apa, én vettem folyamatosan. Vettem videót. Hoppá, mindjárt. Na, leértünk már? Most értünk le. Jó van, ez nem van, ez van barátság. Most
És ez a bácsi kezdte el, aki a madridi gépen.